Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mit gondol. Hát ahogy szoktam, mindenfélét megkérdezünk róla, úgyhogy bele is kezdünk, lássuk azt, hogy mi újság ezzel az Excel. Mit lehet róla tudni, hogy van ő, hogy van ez az X. Elég sok háborgó gondolata van, úgy látom neki. Nagyon sokat mereng a múlton, azon, hogy mi az, amit ő elrontott, mit veszített, milyen anyagi veszteségek érték őt. Lehet, hogy éppen most azt értékeli át, azt gondolja végig magában, hogy esetleg tékozló módon élt, akkor, amikor lehetősége lett volna, akkor nem kellően volt takarékos, és milyen jó lett volna. De az is lehet, hogy ez nem kifejezetten pénzre vonatkozik, hanem például, amikor az érzelmekre is, mert bizony van olyan, hogy érzelmekből kapunk rengeteget, és nem vesszük észre, mert hogy másképp várnánk mi az érzelmeknek a megmutatását, viszont akkor ott abban a lelki állapotban nem vagyunk rá befogadók. És olyan, mintha ő most így utólag rádöbbenne, hogy hiszen ő neki volt lehetősége arra, hogy megkapja azt a szeretetet, amire vágyott, csak ő zárkózott el előle, mert nem úgy jött neki, mint ahogy ő azt várta volna. És olyan, mintha itt ezen busongana, ezen a régi elveszett dolgokon busongana, és ilyen indulatokat vált ez ki a saját viselkedése ő belőle. Megnézzük akkor, hogy mi ez a veszteség itt, konkrétan milyen veszteséget gondol ő itt. Bizony, itt érzelmi veszteségekről volt szó, ahogy jól éreztem az előbb, és azért is mondtam, hogy nem csak pénzre vonatkozik, hanem ő érzelmi veszteséget él meg. Lehet, hogy ő akkor abban az időben túlságosan csak az anyagiakra fókuszált, és amit kapott érzelmeket, azt nem is vette tudomásul, nem is vette észre, hanem olyan természetes volt, hogy ő megkapja az érzelmeket, és ez annyira fontos volt számára azok az anyagi dolgok, és ez mindenféle anyagi dolog, nem csak a pénz, hanem az, hogy ő neki legyen megfelelő munkahelye, neki legyen kifejezetten olyan az otthona, amilyet ő szeretne, és akkor, hogy menjünk nyaralni, hogy legyen mindig mindenre elég pénz. Ugye ez nagyon tipikus szokott lenni, hogy azért, hogy azt hisszük, hogy a boldogsághoz az kell, hogy meg tudjam menni a gyereknek még ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, meg el tudjuk menni a párommal ide, meg ide, meg ide, miközben lehet, hogy valójában csak arra várnának, hogy együtt töltsük az időt. Ugye van az 5 szeretett nyelv, ott is az együtt, a minőségi idő az egyik ilyen szeretett nyelv, ahol az a vágya, aki ezzel rendelkezik, hogy ők időt töltsenek együtt, főzzenek együtt, üldögéljenek együtt, kávézzanak együtt, beszélgessenek együtt, dolgozzanak együtt, mert még az is jó ilyen személynek, tehát hogy így, és ez a fajta érzelem megnyilvánulás az, ami talán most döbben rá, ez az ex, hogy ő neki megvolt, de ő akkor máshol volt a fókusza, arra helyezte, hogy nincs elég pénz, nincsen kitartás, nincsen hűség a világban, a családban, akárhol a környezetében, és közben meg azok az érzelmi
érzelmekkel teli szokások, amelyeket ő abban az időben megkapott, vagy megélt, azok meg szép lassan elfogytak, és most ott áll kiüresedve, veszteségérzéssel teli. És ilyesmiket hoz be ő most az agyába, ilyenekre gondol, és akkor megnézzük, hogy mi az a szerencsétlenség. Ugye itt már utalás van arra is, hogy a múltban történtek, illetve van, akinél éppen folyamatban van ez az, hogy most is így viselkedik, hogy eltolja magától az érzések befogadását, de a múltban nagyon is eltávolodhatott attól, hogy ő ezt elfogadja, mert ez elbizonytalanította, illetve olyan dolgokban reménykedett, olyanokra vágyott, amelyek hát valójában, mint utóbb kiderül, igazából nem is adták meg neki az örömöt, de az ő vágyai és reményei azok távolították elő tulajdonképpen azoktól a lehetőségektől, amelyeket ő kapott az élettől, és emiatt éli meg ezt úgy, hogy ő hát elég szerencsétlenül alakultak a dolgai. És ez a jobbik eset, amikor valaki ezt így átgondolja és beismeri például azt, hogy ő neki megvolt a lehetősége, csak nem élt vele, vagy itt még az is benne van, hogy a körülményeket okolja. Hát ugye itt az ellenséggel azt szoktam mondani, hogy általában ez olyan körülményeket jelöl, és bizony van, akinél ez a körülmények okolását jelenti, és ameddig nem ismerjük el, hogy bizony ebben nekünk nagy szerepünk volt, hiszen dönthettünk volna másképp, legfeljebb nem éltünk volna olyan jólétben, hanem sokkal szerényebb körülmények között, akkor ez lenne az a felelősségvállalós énünk. De ezt nagyon kevesen tesszük meg, mert nem erre tanítanak bennünket, és ezt nem hibaként rovom fel, hanem pont azért csinálom a videókat, hogy ezt felismerjük, hogy nagyon sokszor nem tudatosodik bennünk az, hogy mi döntünk arról, hogy mit csinálunk. Mi döntünk úgy, hogy nekünk ez a körülmény, hogy nincs elég pénz, az sokkal inkább fontos, mint az, hogy hogy már megint kaptam egy simogatást, észre sem veszem, mert annyira el vagyok fáradva a sok munkától, és egyszerűen nem veszem észre, vagy nem veszem észre azt, hogy a másik 1000 kérdéssel választ el, valójában mondjuk a figyelmét nyilvánítja ki ezekkel a kérdéssel, mert nem azt az egy kérdést teszi fel, amit én várok, és akkor ilyenkor a körülmények elterelik az én figyelmemet, és nem veszem észre. És akkor ez azt jelenti, hogy bizony erre szolgál ez a videó is, hogy fölhívja a figyelmet arra, hogy ilyen módon érdemes visszagondolni, hogy hogyan éltük mi az életünket. Tényleg mindig odafigyeltünk, ahogyan ő most csinálja. Ez lenne az optimális ahhoz, hogy változtassunk, az első lépés ahhoz, hogy változtassunk a múltunkon, megváltoztassuk a jövőnket. Megnézzük akkor, hogy ez veled kapcsolatos-e, vagy valaki mással, mert itt most ez lesz a kérdés, ugye, hogy egyébként ez az ex a nézőre hogyan gondol, tehát hogyan gondol ez az ex a nézőre, milyen vele kapcsolatos gondolatai vannak, hogyan vélekedik a nézőről ez az ex. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol? Úgy látom, hogy itt olyan új
új minőséget mutatsz te neki, vagy legalábbis általad az ő belső világának egy olyan új részét látja meg, például ami egy ilyen elgondolkodásra készteti őt, függetlenül attól, hogy ezt ő képes-e magába integrálni, vagy nem képes, de az a lényeg, hogy ő mindenképpen valami olyan új dolgot tanult, kapott tőled, ami lelkileg őt kinyitotta a szemét, függetlenül attól, hogy ez, ezt ő nem tudja hosszú távon esetleg magába fogadni, vagy esetleg ott azt mondta, hogy ez hülyeség, ezzel nem foglalkozok. Mégis sikerült, úgy tűnik, hogy sikerült a csíráját, a kétkedés csíráját erőltetni benne, hogy nem biztos, hogy minden úgy jó, ahogyan azt ő eddig élte, tapasztalta, és mi lenne, ha másképp nézné meg a dolgokat. Mi meg megnézzük azt, hogy akkor mit jelent itt ez a tolvaj. No, hát ez az új szemlélet lehetséges, hogy azzal függ össze, hogy akár mondhattad neki azt is, hogy a pénz nem minden, hogy a szerencse, az élet, a sorskerék, az egészen más dolgokat is tud hozni az életünkbe, és a múlt az időnként csak akadályoz és visszahúz bennünket, amikor ezt az új nézőpontot szeretnénk befogadni, mert ugye amikor valakinek az a hitrendszere, hogy a pénz az a minden, azt feltételezi, hogy valószínűleg előtte neki volt már olyan időszak az életében, amikor megtapasztalja a nincset, azt, hogy nem volt elég anyagi biztonsága, vagy van olyan, aki sosem érzi eléggé biztonságban magát, akkor neki ugye azzal lenne dolga, hogy ezt meg kiderítse, hogy miért, honnan ered, ezt fel lehet oldani, neked magadban lehet feloldani. Ez a tévhit van az, hogy oldásra elmegyünk, és akkor majd ott feloldják nekünk, nem? Az oldó személy az legfeljebb segít kinyitni egy kaput, de azon neked kell egyedül bemenni, és egyedül végigjárni. És ezt bizony nem biztos, hogy elmondják, de itt az a lényeg benne, hogy az oldás attól lesz oldás, hogy te magad elvégzed-e, nem tudja más helyetted. Aki ilyet állít, az mondjuk lehet, hogy nem tudja, hogy mit mond. De ettől függetlenül biztos vagyok benne, hogy akkor következik be az a nagy megkönnyebbülés és felszabadulás, a valódi oldás, amikor te végigcsinálod magadban ezeket a dolgokat, és ráeszmélsz ő neki, pontosan ilyen dolgokon kell keresztül menni, és úgy tűnik, mintha ezen menne végig, mert hogy olyan, mintha ez a lelki felébredés, ez a új lelki, egy új lelki irány, amit te megnyitottál benne, az pontosan erre vonatkozik, hogy nem biztos, hogy a pénz a megoldás mindenre, és nem biztos, hogy ez, amit a múltból hozunk, az mindig tökéletesen jó. És én pontosan azt mondom, hogy nagyon fontos a múltunk, nem ami ma annyira divatos, hogy minden, ami régi, dobjuk ki, nem, vagy hibáztassuk a régieket, nem, mindenki azt csinálta akkor, ami számára el volt rendelve, abban is olyan körülmények közé születünk, és olyan emberekkel találkozunk, amit el van rendelve számunkra. A különbség csak annyi, hogy mi hogyan döntünk, minden helyzetben van döntési lehetőségünk, és mint ahogy az előbb mondtam, legfeljebb nem ismerjük fel. És ez a legnagyobb nehézség ma a világban, vagy a mostani időszakban, hogy egyszerre hagyjuk meg a régiből, ami jó,
és változtassunk, és nyissunk új irányt, mert a kettőnek együtt kell futnia, mert ha őrült módjára kidobjuk a régit, ugye ő is, hogyha kidobja ezt a pénzügyek, hogy nem kell foglalkozni a pénzzel, majd lesz valahogy, ez sem egészen jó, de az sem egészen, hogy csak a pénzzel foglalkozom. Tehát a kettő együtt az, ami optimális, és pont így van a mai korunk valamennyi életterületére is, így kellene lenni, inkább így mondom, hogyha majd meg akarjuk gyökerestől változtatni, attól még teljesen nem kell kidobni, legfeljebb visszametszük a gyökereket, és vissza lehet ültetni a növényt, hogyha már egyébként egy nagyon szívünkhöz kedves növényé változott. Őnek is ilyen fontos szerepet él meg veled kapcsolatosan, hiszen egy olyan új irányt mutattál meg, amire ő korábban nem gondolt, és megnézzük, hogy itt ez a hamisság mit jelent. Még akkor is, hogyha a kettőtök között mondjuk nincs találkozás, vagy befejeződött már, de mégis ott van benne a remény, hogy mégiscsak lesz majd egyszer új találkozás közöttetek, és lehet, hogy akkor majd, amikor ennek a gondolatmenetnek a végére ért, és amikor ezt magában feldolgozta, és mondjuk egy szinten följebb lépett a tudatosságban, akkor ezt majd akár el is tudja neked mondani, de erről most éppen nagyon hallgat, sőt lehet, hogy le is tagadja, mert ez tulajdonképpen nem lenne jó neki, hogyha erről veled beszélne, mert az túlságosan kitárulkozó lenne az ő részéről. Megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak, ennek az exnek milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan, mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatosan, milyen érzései vannak. Nagyon befolyásolja az érzéseit azok a szokások, amelyeket ő magával hozott a családi házból, vagy ahol ő most él, az ottani életkörülményei, azok nagyon befolyásolják az érzéseit, sőt úgy mondanám, hogy akadályozzák, mert olyan, minthogyha a te életed és az ő szokásai, azok nagyon különbözőek lennének, legalábbis ő így érzi, így éli meg, és ez félelemmel tölti el őt. Megnézzük még itt az ellenséget. Bizonytalan a tekintetben is, az érzéseiben, hogyha erről ő beszélne neked, akkor azt te hogyan fogadnád, hogyan változtatná meg a te, illetve a kettőtök vágyát, a kettőtök egymással kapcsolatos, vagy elkülönülő vágyaitokat, és emiatt lehet, hogy ő nem mond ezzel kapcsolatosan semmit sem neked, de rengeteg ott benne a kételkedés, ugye amiatt, hogy az érzéseit azt ő bemerje vállalni. És itt most visszatérünk az első kérdésnél, ugye, hogy ott mit csinál most, vagy mivel tölti az idejét, ott is kijött ez, hogy most kezdi átgondolni, hogy ő hogyan fogadta, illetve nem fogadta el azokat az érzéseket régen, amellyel őt mondjuk így bombázták, vagy a környezetéből megtapasztalhatott volna, és az is lehet, hogy most erre kezd ráébredni, hogy veled kapcsolatosan is, hogy te ébresztetted rá erre, hogy ő akkor ott nem engedte meg magának az érzést, és most megint egy olyan helyzetbe kerülhetett, amikor
amikor ez a dilemma előtt áll, hogy most megengedje magának vagy sem, és itt nagyon-nagyon fontos lesz majd, hogy mit fog dönteni, de látszik, hogy nagyon fél attól, hogy ha egyiket csinálja, akkor mi lesz, ha másikat csinálja, akkor mi lesz, és ez a félelem az, amelyik őt a veled kapcsolatos érzéseiben uralja. Én itt most azt érzem, hogy ez a félelem uralja ezt az egész kérdést. És megnézzük ezt a félelmet a féltékenységnél, hogy mi ez. Ha régen köztetek nagyon jó volt a testi kapcsolódás, akkor a szinte az őrületbe kergeti, és talán ez a mozgatórugója az egész jelenlegi helyzetének, a jelenlegi szituációnak, mert állandóan olyanokon jár a feje, az esze, ami ezzel van összefüggésben, tényleg szinte beteggé teszi, de hát, mint mondtam, valószínűleg úgy látom, hogy ennek a személynek, ennek az exnek az a jelenlegi legnagyobb feladata, hogy ő meglássa, hogy vagy hogyan nem engedte meg azt, hogy őt szeressék, hogyan sorolta az anyagiakat az érzések befogadása elé, és a veled kapcsolatban is. Ugye itt még úgy látom, nem csak ezek vannak, hanem az is, hogy ehhez ő neki teljesen meg kell változtatni az ő mintarendszerét, amit a múltjából hozott, vagy amit pillanatnyilag is él, hogy az irántad való érzéseit is meg tudja magának engedni. Tehát, hogy itt nagy-nagy döntéssorozat előtt áll. Mondjuk nem csodálkozom, most a körülvevő energiák ezek erről szólnak, és erre akarnak mindenkit rávezetni, hogy nézzen befelé, és lássa meg, hogy mi az, amit régen csinált, és most hogy látja azokat a dolgokat. És nem baj, nem kell azt mondani, hogy az jó volt, vagy rossz volt, pont. A lényeg az, hogy elemezzük ki, hogy mostani fejjel másképp csinálnám-e, és ha igen, miért, és miért is, annak mi lenne a hozadéka, és akkor amit tettünk, azt meg bocsássuk meg, és itt mindig itt van az a lényeg, hogy bocsássuk meg magunknak, a másiknak, ez a kulcsa annak, hogy végül is felszabadítsuk saját magunkat. Megnézzük akkor, hogyan alakul a következő 1-2 hetes időszak ennek az exnek és a nézőnek a kapcsolatában. Mit tudhatunk meg a kettejük kapcsolatáról a következő 1-2 hétben? Mi az, amit megtudhatunk az ő kapcsolatukról? Hogyan alakul a kettejük kapcsolata? Az első lapok alapján azt mondtam volna, hogy hú, de szerencsésen. Aztán, amikor már bíró megjelent, akkor már kicsit visszavettem, mert itt még mindig nagyon nagy súllyal fog a múlt betolakodni a kettőtök kapcsolatába. Még mindig nagyon elbizonytalanítja ezt a kapcsolatot, hogy lesz-e belőle folytatás, vagy nem lesz folytatás. Itt a sorsnak is nagy szerepe van, és mint ahogy eddig most már kétszer is beszéltem róla, az érzelmeknek a megengedése az különösen jelentős, és itt ez a kulcs, amit az elején elmondtam, ugye nem véletlenül ott olyan sokat beszéltem róla, ez a kulcs, hogy ő képes-e ezt úgy szemlélni, hogy ez az ő döntése, és nem valahogy a sorsot hibáztatom, meg az égieket, meg a Jóistent, meg mindenkit, hanem én magam döntök így. Én döntöttem akkor is úgy, és most is én döntök úgy, hogy jövök vagy nem jövök, hogy megyek vagy nem megyek, hogy kell nekem ez a valaki, vagy nem kell. Itt ez a lényeg, hogy én döntök, és senki más
És itt, amikor például a föntiektől várjuk az, hogy majd döntsön az ég, akkor a saját döntésképtelenségünket bizonyítjuk újra és újra. Mert nem fog dönteni. Sosem dönt, a teremtő megadja a lehetőséget újra és újra a döntésre, mert ettől fogunk mi fejlődni, és azért születünk. Megnézzük ezt a bírót itt, hogy mit tudhatunk még meg erről. Továbbra is itt van a gondolataiban a megújulás. Amikor ő magányos, akkor nagyon sokat gondolkodhat rajta, illetve azon is gondolkodhat, hogyha ő így dönt, akkor ő magányossá válik, vagy újra magányos lesz. Például, hogyha a jelenlegi helyzetet el akarja hagyni, akkor lehet, hogy újra magányos lesz, és akkor az mi lenne, és hogy azt hogyan viselni, és egyelőre úgy tűnik, hogy ő ezt úgy gondolja, hogy az nagyon szörnyű lenne az ő számára, nagyon nehezen, és azért is ilyen nehéz a döntés meghozatala, mert hogy egyelőre azt éli meg, hogy akkor az ő teljes légüres térbe kerülne. De itt van, ilyenkor van a legnagyobb szerepe, hogy bízni kell a Jóistenben, nem kell kérni, hogy mit adjon, hanem tudni kell, hogy ő majd megment bennünket. Ha ez a döntés ilyen nehéz, akkor biztos, hogy ez nagyon fontos és kardinális kérdés, és hogyha az a nehezebb, hogy bevállaljunk-e valami újat, jelen időszakban, és ez az jelen időszak, ez még eltart még 6 évig, az lesz a lényeg, hogy merjünk bátran újítani az életünkben, merjünk bátran változtatni a dolgokban, mert akkor mindig kapunk hozzá valamiféle támogatást. Nem biztos, hogy olyat, amilyet várunk, de az igen, hogy az a rezgésszintünk, a tudatszintünk, a szellemi jólétünknek az emelkedésével fog járni. Megnézzük az ellenséget. A körülmények lehet, hogy úgy tűnik, hogy ellehetetlenítik azt, hogy ti találkozzatok, ellehetetlenítik, megnehezítik azt, hogy ti együtt legyetek, mint ahogy az előbb is mondtam, ez neki nagyon nagy kérdés, hogy hogyan tudnátok ti közösen lenni. Viszont az is látszik, hogy mindegy, hogy mi történik, mindegy, hogy hogyan alakulnak a dolgok, ő benne a vágyai egyre erősödnek és egyre hangosabban kérik azt, hogy akkor most már csináljál valamit, és olyan, mintha ezt az égiek is felnagyítanák az ő esetében. Ugye azt mondtam az előbb, hogy bizony ennek van itt az ideje, és hogy amit eddig nem mertünk meglépni, már jó ideje, mert azt mondjuk, hogy most nincsen elég, meg nem úgy lenne, meg a nagyot kellene változtatnom, meg azt úgy nem lehet megcsinálni, tehát amikor kifogásokat keresünk, akkor erről beszélek, amikor azt mondom, hogy ezt nem biztos, hogy a végtelenségig hagyják, hanem akkor szokott bekövetkezni a toronyállapot, és az sokkal rosszabb, mint hogyha mi magunk léptük volna meg, mert mint mondtam az előbb, hogyha az égiek közbeavatkoznak, mert mi nem lépünk, akkor az nagyon olyan módon lesz, hogy az nekünk biztosan nem fog tetszeni, és ezért javaslom mindig, hogy lépjünk. Viszont úgy tűnik, hogy itt nem egy véglegesen lezárt kapcsolatról beszéltem, nem egy véglegesen eltávozott exről, hanem egy olyan kapcsolódásról, ahol bizony még itt az újra egyesülésnek megvan az esélye, ami úgy tűnik, hogy ahhoz van kötve, hogy ki és hogyan fejlődik. És remélem, hogy ez a videó segít neked, aki nézed ezt, abban, hogy tudjál fejlődni, mert mindegyikben igyekszem átadni olyat, amit felhasználva te tudsz fejlődni, de az, hogy fejlődsz valamikor, vagy valahol,
azt abban lehet lemérni, hogy elkezdenek csodák történni veled, és elkezd el szépé válni az élet. Amíg ez nem történik, addig bizony csak magunkat áltatjuk, hogy de én fejlődök. Hát, nem egészen. De köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást. Augusztus 15-én lesz a személyes találkozó, ahova lehet jelentkezni, a leírásban ott a regisztráció, és ott reggeltől estig tulajdonképpen ilyenekről beszélünk, mindenkinek a saját kérdéseivel kapcsolatosan, ezt mind-mind fölteszik, és hogyha nem mindig csak én válaszolok, hanem akinek másik is van tapasztalata, ő is elmondja a sajátját, hogy ő hogyan oldotta meg, úgyhogy ez az, amit itt kaphattok, hogyha jöttök, mondom reggeltől estig, minden hónapban egy szombat, a második szombat, most augusztuson a 8-ai munkanap miatt kivétel, úgyhogy ezért 15-e várunk szeretettel, akik már szoktak jönni, azokkal együtt is. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!